Továbbra sem tisztul a levegő hazánk nagyvárosaiban. Kedden a szmogriadó tájékoztatási fokozatát rendelték el Budapesten, Szegeden, Miskolcon és Székesfehérváron is. Székesfehérváron itt a Mészői Géza utca és a Palotai út kereszteződésében található a légszennyezettségi mérőállomás. A műszer adatai szerint vasárnap óta ismét folyamatosan nő a levegőben a szállópor koncentrációja. A Közép-Dunántúli Környezetvédelmi, Természetvédelmi és Vízügyi Felügyelőség levegőtisztaságvédelmi vizsgáló laboratóriumának vezetője úgy véli, a levegő szennyezettségért nem csak a gépjárműforgalom okolható. Korábban szerettük mindig a közlekedésre fogni ezeket a szmogos időszakokat, azért az elmúlt időszak mérési eredményeiből egyértelműen látható, hogy nem csak elsősorban a gépjármű közlekedésre kell fogni a levegőben lévő szállóport, hanem hát elsősorban meg kell jegyezni mindenképpen, hogy a szilárd tüzelőanyagok mennyiségének növekedése jelentős mértékben azért hozzájárul a levegőszennyezettséghez. Gelencsér János meteorológus a Fehérvár Televízió híradójának elmondta, fel kell készülni arra, hogy a következő napok ködös párás időjárása tovább ronthat a helyzeten. Az előrejelzések szerint november végéig nem történik olyan változás hazánk időjárásában, ami javíthatna a levegő minőségen. Egészen 25-ig biztosan, de akár 28-áig is egy ilyen anticiklon, tehát egy magas nyomású légkör fog uralkodni. Az egész Kárpát-medence fölött, tehát többek között Székesfehérváron is számítani kell arra, hogy annyira telítődik egészségre ártalmas anyagokkal a levegő, hogy kirendeli majd a szmogriadót, illetve egészségre ártalmas lesz a levegő. A lakosság is sokféleképpen segíthet, hogy csökkenjen a levegőben a szállópor koncentráció. Ezért kérik a fehérváriakat, hogy a városi úti célok eléréséhez az egyéni gépjármű használat helyett a tömegközlekedést részesítsék előnyben. Az avar és kerti hulladék nyílt téri égetése pedig tilos.